női kézilabdában már a 8. fordulónál tartunk, ezzel kezdjük a mai műsort, aztán beszélünk természetesen a férfiak kapcsán a Ferencvárosról és a Veszprémről is, és reméljük, hogy most marad idő, úgy fogjuk a műsort elkészíteni a szabályváltoztatásokra, mert múltkor még csak a Vaxra és annak hiányára tudtunk kitérni. Hát akkor kezdjük ezzel a Kisvárda mérkőzéssel, ami szoros volt egy fél idő erejéig. Ott éreztétek-e a meglepetés szagát, vagy látható volt, hogy majd a második fél időben mit tapasztalunk? Hát várható volt. Igazából nem láttam nagy izgalmat a győri kispadon ezen a mérkőzésen, szoros állásnál sem. Az azért szembeötlő, hogy hát egyrészt, amiről beszéltünk a múltkor a győriek kapcsán, hogy a hármas védők milyen felállásban játszanak majd, tulajdonképpen hárman oldották meg ezt a feladatkört. Blom csatlakozott még a nagyon sokat játszó Brockhoz és Hansenhez, illetve Christiansen egy rövid időre feltűnt belül, illetve hogy a nagy rohanás közepett, amire egyértelműen törekszik az Eto'o, és ebből eredményes is, jönnek még hibák, nem tudom, hogy ez idővel majd csökkenthető-e, vagy túlzott tempó volt bizonyos esetekben a labdafelhozataloknál, különösen Nzeminko esetében az első fél időben tapasztaltam mindezt. Ott, amikor gyakorlatilag egy sorcsere történt az Eto'onál, ott én éreztem némi visszaesést, bár addig sem volt éppen sima az eredmény. De azért megjegyezném, hogy milyen már, amikor sorcsere van, és belül bejön az úgymond második sor, nyilván nem nevezhetjük azért egy az egyben így őket, Nzeminko irányít, Christiansen és Gross. Tehát ez brutális gazdagságot takar. Igen, nekem ami feltűnt, az az, hogy a balkezes oldali védekezése nagyon sebezhető volt a Győrnek, és sajnálatos módon különösen a szélsők rossz döntései miatt. Tehát Faluvégi és Győri Lukács is rengeteg bakit követett el ilyen szempontból. Későn léptek be a kifele cselező átlövő elé, ebből nem belemenések lettek így, hanem általában hetesek, vagy egyáltalán oda se segítettek. Az első fél időben a góljai nagy részét így szerezte a Kisvárda, hogy azon az oldalon sikerült megbontani a Győr védekezését. Hát igen, tovább. Igen, a Brock környékén is egyébként szerintem jól, nagyon jól védekezett, de ott is azért adottak olyan hibák, szerintem az ő védekezésekben is egyszer-egyszer, amik korábban nem jellemezték, de ugye ő volt a hármas védő, tehát ő védekezett ott Rű mellett. Igen. És hát továbbra is azért a Győrnek a védekezés az erőssége azzal együtt is, hogy voltak ilyen problémák. Nagyon feltűnően halott volt a bal átlövő poszt a Győrnél, tehát onnan szinte semmilyen veszély nem érkezett az egész mérkőzésen. Ugye már amikor a múlt héten elemeztük, akkor is azt említettem, hogy talán a jobb átlövő poszt lehet az, ami ellensúlyozza azt, hogy a bal átlövő poszton mondjuk úgy, hogy nem olyan játékosok játszanak, akik alapvetően a Bajnokok Ligája győzelemre predesztinálnák a csapatot. Egyáltalán egyébként alig volt átlövés a mérkőzés hajrájáig a Győrtől. Ezt akartam mondani, hogy valójában nem is alig-alig emlékszem átlövésre. Grosztól emlékszem, és... Igen. Úgyhogy én szerintem ezek abszolút javítandóak, és nem tudom, hogy mennyire javíthatóak. Mert ugye szerintem az, hogy a bal átlövő poszton nem a világ legjobbjai játszanak a Győrben, az egy ideje így van. Most azért a jobb átlövő poszt azt továbbra is állítom, hogy nagyon-nagyon nagyot lépett előre, és hát volt is olyan variáció, amit a végén próbálgatott Ambrose Martin, amiben láthatóvá vált, hogy hogyan próbálják mondjuk Grosst védekezésben tehermentesítve a szélre tenni, két beállóval védekezni, és a lerohanást úgy felépíteni, hogy vagy a két világklasszis beálló közül az egyik kerüljön helyzetbe, vagy a labdát rájuk felvívő Christiansen vagy Nzeminko, vagy hogyha még ez sem jönne össze, akkor úgy, hogy a Christiansen-Nzeminko kettősből az egyik, amelyik felviszi a labdát a két beálló közé, és vagy bejátsza nekik, vagy nem. Ha nem tudja bejátszani, és kapura lőni sem, akkor még egy zárással, egy hármas zárást hoz létre Grossnak, aki meg felkanyarodva vagy lendületből hátulról érkezve átlő. Ezt próbálgatták, ezt a variációt, és ez egy nagyon eredményes. Ez sem igazából felállt fal elleni játék, hanem még az átmenet mondjuk második, harmadik fázisához tartozik, de az látszik, hogy Ambrose Martin próbálgat ilyeneket, mert azért tehát ezt a szezont úgy lehozni, hogy a távoli zónából igazából nem olyan veszélyes a Győr, magas szinten nem lenne könnyű. Ez volt még feltűnő, illetve hát azt meg kell említeni, hogy Tofta 21. percben lépett először pályára a Győr színeiben tétmeccsen, akkor rögtön fogott egy 7 méterest,
aztán szépen visszacsücsült. Úgy érzem, hogy kapusposzton nincsenek gondjai az Eto'nak talán ebben a szezonban sem. És még azt akartam elmondani, azt viszont inkább a Kisvárdával kapcsolatban, hogy hát ugye az egész magyar sportsajtó csak felületesen foglalkozott azzal, hogy egy válogatott játékos 26 évesen visszavonult. Dombi Luca, aki ugye Kim Rasmussennél többször szerepelt a nemzeti csapatban, és hát ő ugye a Kisvárda játékosa volt, most már nem, és ő azt nyilatkozta, találtam egy interjút vele, hogy 500 kilométer a távolság közte és a partnere a szerelme között. Ugye Kisvárda, Mosó-Magyaróvár távolság, egyébként nem 500 kilométer, csak 445. Megnéztem. Sokkal könnyebben áthidalható. Igen. És hogy ezt most már soknak tartja, és hogy inkább a család kerül fókuszba nála. Azért furcsa szerintem, hogy egy ilyen szinten játszó játékos így dönt ennyire fiatalon. Még annyit az Eto'ról, hogy ugye nagyon sok labdát kaptak a beállók, egész jól is sáfárkodtak ezekkel a lehetőségekkel. Nyilván a kinti próbálkozások is szükségesek ahhoz, hogy ez tartósan így maradjon. Meg amit még meg szerettem volna jegyezni, hogy Sacülnek én nagyon szurkolok, hogy jó idénye legyen, és ez egy jó mérkőzése volt támadásban is, és szerintem védekezésben marha sokat fejlődött. Tehát én azt látom, nyilván ezt hosszú távon lehet majd lemérni, de hogy mind a helyezkedése, mind a döntései nagyon, nagyon jók voltak védekezésben. Hát igazából ő volt az, aki a szélsők közül a legjobb teljesítmény nyújtotta. Ez teljesen egyértelmű. Nagyon más szint a Győr, az a baj már a győriek szempontjából, tehát hogyha a faltokat nézzük, akkor is amit simán egy győri védő elhelyez egy kisvárdai játékoson faltot, azt már olyan brutalitásként élik meg olykor a kisebb csapat játékosai, pedig az a BL szintű falt. Néhol igyekeztek is erre rájátszani, egy elég érdekes hangulatú meccs volt, mert úgy éreztem, hogy Bakó Botond is a keleténél jobban belelovalta magát, mint kisvárdai edző abba, hogy ők még szorosan tartják a mérkőzést az Eto ellen. De az nem baj, nem? Hát akkor, amikor már én ezt érzékeltem, akkor már nem volt szoros. Igen, igen. Tehát, igen. Hogy úgy maradt egy kicsit ő. De ugye üres kapus gólokat kaptak lerohanásba, rengeteg ilyet szerzett az Eto. Tehát a gólja is ilyen gyors meginduláns vagy üres kapus. Ez a típus szerintem. Erről tudnának mesélni a régi játékosai, akár Bulatoni Tejék is, hogy fiatal edzőként is, mert szerintem ilyen volt, most már nem fiatal edző, bocsánat. Menjünk tovább a fiúkkal. 9 gólos előnyt szerzett Nagybányán az... Ne menjünk tovább? De. Ja, jó, azt mondom. Hát te ügyes vagy, Andris. Na, látod, átkötöttem. 9 gólos előnyt szerzett a Nagybányán az FTC, gratulálunk nekik. Ugye nagyon jól védett Borbé Ádám, kiemelendő a góljai miatt is, akár ugye a Kovacsics Péter vagy a Nagy Bence. És tulajdonképpen az a nagyon jó ebben az egészben, ugye, hogy a Ferencvárosnak összesen 2 sikeres párharcra van szüksége a főtáblára jutáshoz. A visszavágót ugye jövő vasárnap rendezik, és látva ezt az idegenbeli mérkőzést, nagyon nem kell tartanunk szerintem a románoktól, nem? Hát sosem árt az óvatosság, meg a felkészültség sem, de én azért ennél nem árulok el, azt hiszem, nagy titkot. Látva a nagybányaiak keretét, lényegesen szorosabb első mérkőzésre számítottam. Úgyhogy nagyon szép volt. Az volt az érdekes, hogy az úgymond bölények nélkül tulajdonképpen hozta ezt az eredményt a Fradi, mert Lékai és Balog, ugye az idősebbek, akik oda kerültek, kevesebb lehetőséghez jutottak a második félidőben, amikor ellépett a Fradi. Nyilván olyan szempontból lehet csalóka az eredmény, hogy míg az első félidőben csak kicsi volt a különbség a két kapus teljesítmény között a javunkra, a második félidőben Borbély egészen elképesztő teljesítmény nyújtott a hazai kapuban, meg már nem jött ez az extra, tehát hogy itt azért nyílt az olló, de én azt mondom egyébként, hogy nagyon sok jó dolgot lehetett a Fradi játékában látni, tehát a gyors játékra, a gyors labdafelhozatalokra való törekvés az nagyon egyértelmű volt. Egyébként Bognár szerintem jól irányított, tehát azért is Csörgő Kristóf is ugye háttérbe szorult, aztán meglátjuk, hogy ez a szezon folyamán hogy néz ki majd. Ónodi János Kuti is jól játszott, hogyha már Balogh Zsoltot és Lékait említettem az ő posztjukon, és az általad említettek is jól teljesítettek, úgyhogy hát ez nagyon jól nézett ki, és nagyon gratulálunk Pásztor Pistának ehhez a bemutatkozáshoz tét meccsen. Te sem izgulsz, hogy milyen Molinót tesznek majd pályára, amikor ellenünk játszanak? Mi, van csapatunk nekünk a Vaxnak? Nem. Volt egy brazil játékos, tudod, az ellenfélnél. Ja, tényleg. Ő jól játszott, ugye? Egyébként. Jól.
nehézségeket okozott, de nem annyira, hála Istennek, és a második fél időben meg, hát szerintem ott egyrészt Borbénak a védései azok nagyon kellettek ahhoz, hogy egy picit nyíljon az olló, és szerintem a tekintetben hibázott a nagybányai edző, hogy nem két mérkőzésben gondolkodott, aha, és nem abban, hogy mondjuk a 4-5 gólos különbséget elég 2-3 gólossal lefaragni, és akkor még van esélye a visszavágón, hanem ő meg akarta fordítani a meccset, és elkezdte a 7-6 elleni játékot üres kapuval, ami roppan módon nem ment a csapatának, és onnantól kezdve még több könnyű gólt szerzett a Fradi, és tovább nyílt igen, az olló. Nem tudott, stagnált az eredmény, a különbség egy ideig, ott ugye előtte már elkezdte a Fradi növelni az előnyét. Az, hogy nem nőtt tovább a különbség, egy darabig célra vezető megoldásnak tüntette fel ezt a 7-6 elleni játékot, de végén aztán ez is becsődött. Igen, ott az. Ezért nőtt ekkorára. Egyébként a két csapat között valószínűleg keretben, játéktudásban nincs ekkora differencia, de a Fradi jobb, úgyhogy én azért annyira nem félteném a visszavágón a csapatot. Ami feltűnt, az az, hogy a védekezés az egy meglehetősen magasan helyezkedő hatos zóna volt, nagyon messzi, magas fellépésekkel, hármas védőtől, illetve a két kettestől is, illetve hogy valószínűleg Pásztor Pista készítette a játékosait arra is, hogy amikor a vak oldalról érkezhet kettes védő vagy egyes védő, tehát mondjuk elfordul a játékos és onnan kapja a labdát az ellenféltől, akkor rengeteg labdaszerzésre léptek be és vittek el passzokat, tehát ez egy eléggé feltűnő taktikai megoldás volt, amihez egyébként szerintem megfelelő a játékos kerete is a Fradinak, mert a kettes védők azok többnyire elég mozgékony játékosok. Akkor itt ehelyütt megemlíteném ugye azt is, ami nekem régi vesszőparipám, hogy kettesben védekező szélső nem nagyon van Magyarországon, most itt Kovacsics Péter védekezett kettest a mérkőzésnek egy eléggé jelentős részében, úgyhogy ez szerintem még akár majd válogatott szinten is hasznos lehet, hiszen ő a válogatott keretében is ott van, sőt a legutóbbi alkalommal kifejezetten jól játszott a nemzeti csapatban is az Izrael elleni mérkőzésen, második mérkőzésen. Úgyhogy ezek előremutatóak. A támadó játékban nagyon sokféle játékosa van a Ferencvárosnak, tehát vannak a távoli zónából is veszélyes játékosai, vannak jól cselező játékosai. Szerintem ez egy jól összerakott keret, és azért lehetünk nagyon kíváncsiak arra, hogy mire megy a nemzetközi porondon, mert ez egy olyan keret, amelyben magyar játékosok alkotják ugye nem csak a gerincet, hanem szinte az összes végtagot is, tehát minden a igen, magyar válogatott játékosok. Ez jó, nem? Mert azért a Fradi stákhez hozzászoktak, és most szívják a vérüket ugye a női fronton, a Győr szurkolók, hát hogy na most akkor már nektek sem annyira magyaros a csapatotok, ez az? Igen, ugye az a kérdés, hogy mire jut ez a mostani keret, mert könnyen elképzelhető, hogy amennyiben úgy ítélik meg a vezetőségben, hogy nem érik el a megfelelő eredményeket, akkor itt is jön majd az, hogy négy vagy öt légiós. Először csak négy légiós, aztán, tehát reméljük, hogy nem így lesz. Uh-huh. És ezen a mérkőzésen, ugye, ahogy Krisztián is említette, Lékai és Balog nem játszott sokat, és nem játszott jól. Én azt írtam fel magamnak, hogy túl sok volt a popcorn, Máté. Ugye, mert hogy... Mert moziban köszöntötték a szurkolók. Moziban köszöntötték a szurkolók előtte néhány nappal, és lassú volt Lékai ezen a meccsen, a többiekhez képest, meg az ellenfélhez képest is. Elég könnyen fogták meg, de én azért nem féltem. Tehát még nem láthatok problémákat, csak egy ilyen egyszerű kilengés? Szerintem az nem volt. Nem, hát... Bár ilyen, inkább Viktor hát a szakértője ennek, hát ugye? Ilyen jellegű kilengés nem volt. Olyan kilengés volt, hogy a többiekhez képest nem hozott jó formát, de hát ez abból is adódik azért, hogy csapatváltás után nem biztos, hogy ő még mindenben megfelel az ottani elvárásoknak, meg olyan könnyen... Hát össze kell csiszolódni. Beilleszkedik. Ami bántóbb volt az az, hogy az egy-egyeit azért a román játékosok elég jól olvasták, de neki szerintem a következő fordulóban kell majd nagyot alkotnia, mert ennél nehezebb ellenfél vár majd a selejtező következő szakaszában valószínűleg a Fradira, és ott kéne majd a főtáblára jutást valahogy megoldani. Ehelyett megjegyezném, hogy nagyobb esélye van szerintem a Fradinak arra, hogy odaérjen a főtáblára, mint a veszprémi KKFT-nek, mert azt a csapatot többször láttam a felkészülés során. Ugye csak a következő körében igen, lépnek pályára az Európa Liga selejtezőnek, és ők szerintem tavaly óta jelentősen
gyengültek ugye Fazekas távozása miatt is, meg egyéb okokból is. Érdekes lesz a bajnokság, ugye beszéltünk a múltkor a Tatabánya kapcsán arról, hogy harmadik hely, és hogy lehet-e komoly vetétásuk, hát a látottak alapján a Fradi lehet az, meglátjuk, hogy a Füred mennyire tudja bevonni magát ebbe a küzdelembe a bronzéremért folyó harcba, szerintem ez izgalmas része lesz a bajnokság. Nagyon kell ez, mert ugye a férfiaknál a fociban is ugye állandóan szóba jön, hogy az NB1 nem készíti föl őket a nemzetközi frontra, nyilván ugye a Fehérvárnál most erről tudnának beszélni, hogy erre hivatkoznak, tehát azért a Szegednek és a Veszprémnek is nagyon jó, hogyha combosodnak ezek a csapatok, viszont az idő miatt menjünk tovább, és hát ha már Lékai Máté szóba került, akkor ugye azt mondta a Veszprémi Szurkolói Egyesület beszámolója szerint Lékai Máté, hogy Romi, utólag nagyon gyanús voltál. Ugye arról szól a történet, hogy egy sima péntek esti mozinak indult, de aztán egy életre szóló este lett belőle, ezt írta ki Instagram oldalán a magyar férfi kézilabda válogatott irányítója Lékai Máté, akit megleptek és elbúcsúztattak a szurkolók. Azt gondolom, ez egy egészen elképesztően kedves gesztus volt. Végignéztétek? Igen, és végignéztem a születésnapi torna kapcsán a döntő előtt rendezett búcsúztatót is Lékai Máténak. Úgyhogy nagyon szép volt szerintem a klub által, a szurkolói egyesület által is nagyon méltó. Tényleg olyan volt, egy kicsit olyan érzése volt az embernek, aztán Borsos Attila mondta ezt a közvetítésben, mint hogyha visszavonulna. Tehát annyira ünnepélyes volt a hangulat, de hogy megadták a módját. Mind a szurkolók, akik közül azért sokan nagyon kritikusak voltak, ezt mi pontosan tudjuk Mátéval kapcsolatban, mind pedig a klub. Úgyhogy Lékai egyébként utólag állítólag azért fanyalgott, csak mert a Top Gunra számított, de amúgy tetszett neki. A hülyeséget félretéve te is meghatottál még, pedig rád nem jellemző. Én szinte sírtam. Nem, de szép volt, tehát ez a gesztus eleve, hogy egy moziban így váratlanul meglepik, és hát jó sokan is voltak azok a szurkolók, körülbelül 100-an azon a képen, amit posztoltak. Mellette pedig, hát ahhoz képest, hogy milyen hírek szivárogtak ki arról, hogy Máté hogyan tudta meg azt, hogy távoznia kell Veszprémből, ahhoz képest ez tényleg egy már-már, hogy szokták ezt nálunk mondani, hogy a Európa legnagyobb búcsúztatása volt, gyakorlatilag egy napon a legnagyobb tűzijátékkal, majdnem ütötte egyik a másikat. De nem is vagyok benne biztos egyébként, hogy az OMS munkatársai nem azért gondolták úgy, hogy érdemes egy héttel elhalasztani, hogy Máté legyen a tűzijáték. Na jó, szegény OMS munkatársakat hagyjuk. Ők elvesztették az állásukat. Máté talált magának, ugye? Tehát ez nagyon pozitív. Azt, hogy családkötés. Úristen. Úgyhogy tetszett a búcsúztatás, és maga a torna is egyébként szerintem egy nagyon kis. Lehetett sejteni, nagyon nívós lesz, és az is volt. Jó, hát mondjuk, tehát mindig ilyet kéne szervezni. Jó lenne, hogyha a BL Final Four is így zajlana, hogy az ellenfelek ennyire vennék komolyan. Hát felkészülés, persze. De jó torna volt, és nagyon szép volt. De én Máté szemében nem láttam egyébként könycseppeket csillogni. Hát pedig volt. Tényleg? Aha. Akkor volt. A közeli képeken lehetett látni, igen. Hát azért kétszer is meg tudta könnyezni a búcsút. Szerintem ez egy tök jó gesztus volt. Egyedül annyi, ugye, hogy páran irogatták az oldalon, néztem, hogy miért így, miért most, miért nem búcsú meccs. Nagyon nehéz szerintem az egy ilyen esetre. Gyugyinak lesz majd. Válogatott búcsú meccs. Minden esetre szerintem ez egy olyan nívós torna volt, ami méltó keretet biztosított ehhez a búcsúztatáshoz. Tehát szerintem ebbe én azt gondolom, bár ezek szerint akkor vannak, akik másképp vélik, hogy nem nagyon lehet belekötni. Na hát cupara ugye a döntőbe vitte a Veszprémet, kezdjük akkor nyilván ezzel a mérkőzéssel. Te azt mondod, hogy nem vették komolyan annyira az ellenfelek, de például a Veszprém kapcsán csak annyit, hogy ők jobban jártak, mint szerencsétlen Szeged, akik ugye nem is tudtak elutazni Németországba, úgyhogy ők nem tudtak megmérettetni. Veszprém el tudott utazni Veszprémbe, ez a szerencsé. Hát ezért mondom, hogy jobban jártak, az időjárás nem befolyásolta. Hogy ők szervezték, jobban jártak. Szegednek is majd saját magának kell szervezni, úgy tűnik. Lehet, hogy az a megoldás. Egyébként a Szegedről azért nem beszélünk, ezt említsük meg, csak azért, mert ez a Szeged torna elmaradt, hanem az előző mérkőzéseikről sem lehet egyáltalán felvételt fellelni. Hát nyilván 5 perces összefoglalót talál az ember, de hát tényleg ennyire titokban még senki nem készült
bajnokságra, meg szezonra, vagy nem, tehát a YouTube létezése óta valószínűleg nem volt ilyen kézilabda csapat. Hogy aztán ez a szándékaiknak megfelelő, vagy így alakult, tehát hogy nem közvetíti televízió a mérkőzéseiket, az más kérdés. Mondjuk azon nagyon meglepődnék, hogyha Juan Carlos Pastor teljesen átalakította volna a taktikai rendszer tavaly óta, hogy valószínűleg ugyanazt fogják játszani, mint az előző szezonokban, csak éppensége nem látjuk még. Akkor arról most nem tudunk beszélni, de a Weströmet láttuk két meccsen is most. Igen. Látjuk, hogy most már teljesen egyértelműen érzékelhető, hogy van egy nyitott, meg egy zártabb védekezése a Veszprémnek. Mondjuk egyelőre a nyitottat a döntő második fél idejében például nem vették elő, de valószínűleg azért, mert úgy ítélték meg, hogy a hatosfal jobban működik ez ellen a Kiel ellen. És hogy a Flensburg ellen már az első fél időben nyitottal játszott. Igen, a hát a Kiel ellen is játszottak az első fél időben nyitottal, és azt is... Már nem azzal kezdtek. Nem azzal kezdtek, de azt meg lehet állapítani, hogy igazából megvan a két speciális sora a Veszprémnek. Van egy olyan, amelyikkel nyitottat játszik, és van egy olyan, amelyikkel pedig zárt védekezést. Most feltételezem azt, hogy egyébként ezt érdemes is így gyakorolni, meg hosszabb távon ezt alkalmazni, hogy a játékosok hozzászokjanak a saját speciális feladataikhoz abban a védekezésben. Úgyhogy van az a felállás, amiben ugye a hatos falban Sipos és Nilsson a két hármas védő, ebben szerepel Nenadić irányítóként, Lauge balátlövőként, illetve balkettes védőként, Yahia jobb átlövőként, jobb kettes védőként, és van a másik, amiben Pesmálbek a beálló, Máé az irányító, Ligetvári jön cserében hátsó középső védőnek a nyitottba, ebben szokott Ilić Zorán kettest védekezni jobb oldalon, ez egy továbbra is azt mondom, hogy sebezhető pont, hiszen a Flensburg ellen az elődöntőben gyakorlatilag 10 perc alatt kapott két-két percet onnan Ilić Zorán, de hogy ez úgy tűnik, hogy egy állandósult forma, abból következtethetünk erre, hogy már a tatabányai tornán is ugyanebben az összeállításban játszották ugyanezeket a védekezéseket. Ebben egyébként Eldera a bal kettes védő a nyitottban, és a bal átlövő Máé mellett. Szóval ezek olyan jó képet mutatnak a Veszprémről, és az látszik, hogy egyébként az előző szezonhoz kicsit hasonló módon, mint hogyha a Veszprém jobban fel lenne pörögve, mint az ellenfelek, ugye akkor a Bélet is így kezdte. Pedig a Kielnek már ugye szuperkupa döntő lesz ezen a héten, igen. Úgyhogy nagyon közel van a szezon rajtjuk. Hát azért a Kielnél azt lehetett látni, hogy mondjuk iszonyat sok a hiányzójuk, tehát gyakorlatilag hogyne. A két legjobb beállójuk, most amellett ugye tudjuk, hogy Szágószen sincsen, a második fél időben egy egészen felforgatott csapattal, Egberggel jobb átlövőben kezdtek el játszani. Bilik is beállóban feltűnt. Bilik, Duvnyák beálló tehát kettősök Duvnyákot volt a 7-6 ellenben. Duvnyákot ismertük a beállósként is. Igen, tehát azért ez nem az, amit a Kiel alapjában játszani szokott, és hát Ihá nagyon sokáig erőltette ezt az egyébként halott 7-6-ot, abból lépett meg nagyon a Veszprém. A Flensburgnál meg ugye a szélsők pozíciója gyengült meg, a jelek szerint ugye most voltak hiányzóik is, de két klasszis távozott, és így a hiányzókkal együtt már nem tudták áthidalni ezt a problémát teljesen egyértelműen. Egyébként azon a meccsen szerintem gyengébb volt, vagy nem volt annyira jó a Veszprém védekezése, mint a döntőben, ott én jobbnak éreztem, de hogy Cupara, ahogyan aztán a fináléban Corrales is őrületes bravúrokat bemutatott, bár hogyha belegondolok, hogy Corrales abból a 20-valány védéséből hány zicser védés mutatott be, különösképpen az első fél időben, bár a második vége felé is ezek sorjáztak, akkor lehet, hogy mégiscsak vitába szállok magammal, egrízve egyet. Én nagyon nem értettem egyet azzal, ami elhangzott a közvetítésben, hogy mennyire jó a Veszprémnek a védekezése. Szerintem ez egy kicsit hasonló eset volt, mint amikor a Paris Saint-Germain megverte a Veszprém az előző szezonban idegenben csoportmérkőzésen, hogy ott is volt nem tudom 20-valahány védése Corralesnek, amiből 16 zicser volt, hát most itt is a 20x védéséből legalább 14-15 zicser védés volt, és az elődöntőben a Flensburg ellen is az volt az érzésem, hogy szinte minden támadását zicserig játszotta az ellenfél. Szinte mindegyiket. Volt olyan szakasz talán, ahol... Volt, amikor kinti lövéseket védett Cupara. Igen, de állandó zicserek alakultak ki,
és a két kapus az a két mérkőzésen egészen extrát hozott. Hát persze mondjuk a kapus is hozzátartozik a csapathoz, tehát nincs abban semmi szégyennivaló, hogyha az ő segítségükkel nyer a csapat, de rengeteg csiszolnivaló van még, és gondolom, hogy azért a veszprémi vezetők és a veszprémi edzők annak ellenére, hogy simán megnyerték ezt a tornát az együttessel, azért látják pontosan a problémákat, és nem csücsülnek bele ebbe a sikerbe, mint egy kényelmes karosszékbe, mint Adris itt, aki ugye hátradőlt, hogy mi ketten beszélünk, és neki már semmi dolga nincsen, tehát ők még tudják, hogy van feladatuk. Még egy dolgot említenék meg a Veszprém és a Fradi kapcsán így együtt a kettőt, hogy a legtehetségesebb magyar irányítók közül kettő, azt mondom, hogy talán a három legtehetségesebb magyar irányító közül, aki mondjuk ezt az ifi és junior korosztályt számítva, kettő szerepelt a Fradi és a Veszprém meccsein, Lukács Péter és Csörgő Kristóf, mind a ketten balszélsőként. És mind a két csapatnak olyan a kerete, hogy igen nehéz elképzelni, hogy a fontosabb meccseken ez a két játékos a saját posztján játszon. Ehelyütt felvetném a menedzselés kérdését, amit ugye a Magyar Kézilabda Szövetség szinte magához vont azzal, hogy ugye központi ügynököt alakítva rendezi el a magyar korosztályos válogatottak jövőjét, kiutalva őket, mint régen a szót üdülőbe az embereket egy-egy jobb helyre, csak jó lenne, hogy ez nem szót üdülő lenne, ahol ülnek kisé pocakosan sörözve a magyar fiatal tehetségek a horgászbot mellett, hanem hogy megkapnák azt a mozgásigényt és azt a szakmai feladatot, ami a fejlődésüket szolgálja. És nem vagyok benne biztos, hogy ez a két hely középtávon megfelelő ennek a két játékosnak, hogyha nem tudnak a saját posztjukon játszani. Hogy más nem mondjak például, ugye, hogyha már feröeri játékost említettem, akkor ugye most olvastam azt a hírt, hogy Elias Elefsen A. Skipagotu, remélem jól mondtam a nevét, ugye ő az a feröeri játékos, aki nagyon nagy feltűnést keltve korábban korosztályos világversenyeken hatalmasat alkotott, és ő már Sevehofnak volt irányítója az előző szezonban az Európa Ligában, és a következő évtől pedig már a Kiel csapatában fog játszani, úgyhogy ott üresedés lesz irányító poszton, tehát valószínűleg tényleg lesz lehetősége. Ő egykorú Lukáccsal és Fazekas Gergővel, Fazekas Gergőnél talán egy évvel idősebb, tehát mindegy, de hogy BL meg EL csapatokban játszanak fontos poszton a korosztályok tehetséges irányítói, úgyhogy jó lenne, hogyha valami ilyesmi történne a magyar tehetségekkel is. Itt elüldögélve, itt elüldögélve a kényelmes karosszékben még annyi feladatot szennék magamnak, hogy egyrészt írjátok meg, hogy az eddig látottak alapján nektek, bennetek milyen kép alakult ki a Veszprémről, és mit vártok tőlük a szezonban. Aztán most még így a kezdőkörben maradva beszéljünk a szabályváltozásokról, amelynek ugye leginkább az a célja, hogy gyorsítsák a játékot, hogy még izgalmasabb legyen a kézilabda, visszaszorítsák nyilván a passzív részét a kézilabdának. Hogy látjátok ezekkel a szabályokkal, mennyire lehet ezt elérni? Melyikkel? Hát kezdjük a passzívval akkor. Ugye az eddigi 6 helyet csak 4 átadás engedélyezett. 4, és a visszapattanó, sáncról lepattanó labda is passznak számít, tehát ez még egy fontos tényező. Hát valójában semmire nincs idő mostantól kezdve, tehát tényleg valakinek előkészítenek, aztán bum. Egyébként ehhez képest egész sok gól születik passzívnál, ahogy látom. Tehát ez egyfajta fegyver lehet, hogy gyorsítsák a játékot. Én egyébként hosszú távon mégis azt gondolom, hogy az lesz majd a megoldás, hogy bevezetik a támadó időt, de most egyelőre ebbe az irányba próbálkoznak. Hát ez nagyon rövidke és szűk lehetőséget ad mindenkinek. Főleg a nőknél panaszkodnak erre, nem? Hogy ott nehezebb. A 4 passzból? Hát nyilván, mert ha ki vagy szorítva 9-10 méterre adott esetben, és onnan kell eldurrantani, a nőknél azért kevesebb esély van arra, hogy abból gól születik. Az a baj, hogy továbbra is, miután valamiért nagyon tiltakozik az egész magyar és a világ kézilabda társadalma a támadó idő ellen, szubjektív marad az, hogy mikor emelik a kezüket a játékvezetők. Igen. Tehát ugye ezt a
férfi Final Four után is megemlítettük, hogy a kijelc, mire a cseréket elvégezte, addigra eltelt 30 másodperc, és hogy mire felvitte a labdát és elkezdte a valós akciót, addigra 45 másodperc, és hát ez így maradt. És hogy utána mondjuk 4 passz vagy 6 passz, persze. Igen, akkor 2 + 5 másodpercet nyernek támadásonként, tehát itt valóban a játékvezetői felfogása. Nem, egyébként fontos. Szerintem többet nyernek, mert ahogy én figyeltem, itt a 4 passznál, mire ugye az egész csapatnak eljut a tudatáig, a kollektív tudatáig az, hogy már passzi van, addigra legalább egy, de inkább 2 passz elment, és már nincs is arra idő, hogy kitalálják, hogy most megfaltoltassák magukat, hanem gyakorlatilag rögtön valami előkészítés, 1 passz, 2 passz és lőni kell. Tehát ilyen szempontból azért a 6 passznál ott megtudták azt, hogy passzív van. Hát ott tudták még ölni és ott időt. Még direkt ölték, közel mentek. Labdavezetés. Igen, egy rossz lövés bele a blokkba, visszapattan, kipattan. Tehát ott sokkal többet lehetett játszani. Úgyhogy azzal lehet számolni, hogy az egyik következménye ennek a szabályváltoztatásnak az lesz, hogy nőni fog a támadás szám, amely egyébként az előző időszakban csökkent a kézilabdában. Erről láttam statisztikai kimutatást. A világversenyeken elkezdett csökkenni a támadás szám, pontosan azért, mert hogy megtanultak visszarendeződni úgy a csapatok, hogy már a felállt fal elleni támadásra tették az ellenfelet. Abban nem is nagyon kapkodtak, tehát inkább jól kidolgozott akciókra mentek rá a támadó csapatok, és még arra jött rá a 6 passz, amiben lehetett húzni az időt. Most viszont újra nőni fog valószínűleg a támadásszám. A másik pedig az, ami szerintem nem olyan nagyon jó hír a Veszprém csapata számára, mint amely együttesen megállapítottuk, hogy a távoli zónából kevésbé veszélyes játékosokból áll, hogy bizony a nagylövőknek a szerepe a 4 passznál meg fog nőni. Tehát, hogy ott, hogyha van a pályán neked egy a távoli zónából igazán veszélyes játékosod, az sokkal nagyobb arányban érhet el gólt majd ezeknél a passzív jelzéseknél, mint más csapatoknál. Hozzáteszem ezen a ponton, hogy Yahia ugye gól király lett, és szerintem nem csak a góljai miatt mondom, hanem az első mérkőzésen, az elődöntőben, az első félidőben kivált kép, rengeteg gólpaszt vagy gólt érő paszt adott. Tehát nagyon szerintem nagyon jól játszott, igen. Igen, tehát ez megvan, de hogy ez egy érdekes kérdése lesz ennek a szabálynak, hogy melyik csapat tud majd olyan játékost pályán tartani, vagy fog olyat, aki ezeknél a passzív jelzéseknél nagy százalékkal eredményes. Ez a Bodó féle, nem? Amúgy neki jól állhat ez, ha már a igen. Másik oldalt is nézzük. Hát mondjuk én, ha klasszikusan ilyen játékost akarnék mondani, akkor Kulest mondanám, aki ugye a Kielcében láttuk, hogy 12 méterről még egy Final Four szinten is bármikor veszélyes. Hát meg hogyha az előző időszakban látott játékosok, ugye a Tatabányai tornán Koszorotovról beszéltünk, hogy ő aztán tényleg bárhány méterről felemelkedve veszélyes, de hogy ez is egy következménye lehet ennek a 4 passzos szabálynak. A kezdőkörös változás is gyorsítás céllal születik, vagy született? Igen. Meg hogy egyértelműsítsék szerintem a középkezdés szabályait. Tehát most ugye mindenhol kell majd kézilabdapályán kezdőkör, ez eddig nem volt kötelező, és a körön belülről ugye el lehet végezni az ellenfél térfeléről is a kezdődobás, tehát ez már egy könnyítés, és ugye védekező játékos nem lehet a körön belül. Tehát ezek talán a leglényegesebbek, remélem nem hagytam ki semmit ennek kapcsán. Igen, hogy nem lehet a körön belül, viszont a körön kívül bárhol, tehát hogyha valaki a kör szélén végzi el a kezdődobást, nincs, vagy középkezdést, akkor... Igen, nincs már meg ugyanaz, mint ami vitákra adott okot. Akár 10 centire tőle is állhat egy védőjátékos. De hát elvileg ez gyorsítani fogja, ugye jelt kell adni a játékvezetőnek a középkezdéssel, úgyhogy a nagyon gyors csapatok azok lehet, hogy hátrányba kerülnek, mert még nem is tud sípolni a bíró. Egyébként itt a nem volt kötelező kapcsán visszautalnék a múltkor a Vax nélküli labdán ról való beszélgetésünkre, hogy közös csarnokokat használnak kézilabdázók és más sportágak képviselői, és kaptunk visszajelzést, külföldön is okoz ez gondot, hogy
nyilvánvalóan nem nagyon kedvelik a Vaxos csarnokot, és kiűzik a kézilabdázókat ezekből a csarnokokból más sportágak képviselői. Tehát ez az egyik ok, illetve hogy miután kisebb a labda mérete, a fejlődő országokat is szeretnék felzárkóztatni, és abban bíznak a Nemzetközi Szövetség képviselői, hogy a kisebb labda majd vonzóbb lesz, és könnyebb lesz bevonni ezeket az országokat a kézilabda vérkeringésébe. Kicsit tartok tőle, hogyha nem jön össze, akkor pingpong labdáig fogunk jutni, de... Hivatalossá válik, az eddig is igazából szabályellenesen elterjedt gyakorlat, miszerint a játékvezető már akkor sipolhat, amikor a játékos még meg se fogta a labdát. Igen, jelezve, hogy innentől kezdve bármikor el lehet végezni azt a dobást, ami következik. Szerintem egyébként még egy nagyon fontos változtatás van. Megkockáztatom, hogy a passzív játék 4 passzra való csökkentése mellett a legfontosabb a kapus fejbelövése kapcsán született szabályozás, hogy most már, hogyha mezőnyből fejbelövik a kapust, akkor is 2 perces büntetés jár érte. Ugye volt korábban a piroslapos büntetés, 7 méteresnél nem mozdul el a kapus, de hogy ezen változtattak, szigorítottak, én úgy látom eddig, ugye ez nyári változtatás szintén, hogy kevesebb lövés megy azért a kapus feje környékére. Nem tudom, hogy ebben egyetérthetünk-e, de hogy rövid távon számomra úgy tetszik, hogy elérheti a kívánt hatását. Nagyon érdekes lenne egy ilyen statisztika, de ehhez több ezer mérkőzést kéne végignézni, hogy egyébként hányszor... Érzésre mondom nyilván, hogy eddig azt mondom, hogy minden mérkőzésen volt több ilyen, most kevésbé látom talán. Most is vannak egyébként ilyenek, tehát láttam ilyet, ugye Cupara pont a múlt héten. Igen, abban volt többször egy is ilyen... kikelt magából, de mind a kétszer, amikor fejbe találták, faltos volt. Akkor faltos igen. volt. Ami meg nem volt maga után büntetés. Mert ugye a szabály szerint 2 feltételnek kell teljesülnie ahhoz, hogy 2 perccel lehessen büntetni azt a játékost, aki akcióból fejbe lövi a kapust. Egyrészt az egyik az, hogy szabadon lőhet, tehát nem faltolnak vele szemben, a másik pedig az, hogy nem mozdul el a kapus. És én arra lennék kíváncsi, hogy hány olyan fejbelövés volt korábban, amikor nem mozdult el a kapus, és nem faltoltak a lövő játékossal. Szerintem az ilyeneknek a száma nagyon-nagyon alacsony volt. Lehet, hogy húzott lövésekből egyébként úgy megfésülgették a kapusokat, amit szerintem most sem fognak 2 perccel büntetni, tehát hogyha így épp hogy fölötte elmegy és éri a fejbúbját, akkor az nem lesz 2 perc. Egy kicsit talán azért néhány játékosnak a kedvét elvette attól, hogy a kapus feje környékére lőjön, mert biztos, hogy voltak olyan kapusok, akik kifejezetten érzékenyek voltak. Hát szegény Vladimir Hernández volt az, akivel kapcsolatban azt mondták, hogy ez egy fegyver volt, egy tudatos fegyverrel, azt hiszem, hogy próbálták fejbe lőni. Egyrészt kontaktlencséje volt, másrészt a pszichés állapotának sem tett jót mindez. De van, akinek meg jót tett, most ilyen hülyén hangzik, de van, aki meg annyira bekattant tőle, hogy onnantól aztán gálázott. Az a nagy kérdés egyébként, hogy a kapusok próbálnak-e élni majd azzal a lehetőséggel, hogy 2 perceket harcolhatnak ki. Tehát, hogy mennyire fogják előtérbe nyomni a fejüket a labda közelébe. Uh-huh. Hát, nagyon vagánynak kell ehhez igen. lenni. Ugye, hát én szerintem eszelősnek inkább már. Azért szerintem, igen? Hát nem véletlenül mondják azt, hogy a kapusok nem tartoznak ugyanabba a körbe, mint a többi játékos. Tehát, hogy eleve azt a posztot választani, és annak örülni, ha eltalálnak 110 km/h labdával, hát az... Na milyen olyan szabályt vezetnétek ti be, ha rajtatok múlna, gondolkodtatok ezen, amivel mondjuk változtatnátok, gyorsítanátok? Támadóidő. Szerintem erről már Én is egyértelműen ezt mondom, hogy ez lehetne. Objektívvé lehetne tenni ezt az egészet. Tehát a kosárlabdához hasonlóan? És még valami, ami hát nekem eszembe jutott már több alkalommal, hogy videózás mindkét csapatnak lenne, mint a teniszben, nem tudom, három lehetősége, amikor kikérhetné ilyen challenge lehetőséget. Ezt talán, hogyha nem nyújtaná el nagyon a mérkőzések bruttó idejét, mert szerintem vannak olyan kulcspillanatok, amiket nem lehet videózni, de mégis meghatározhatják a mérkőzés további alakulását. És úgy, hogyha nincs igazuk, akkor elveszítik a challenge-et, hogyha igazuk van, akkor megmarad ez a 3? Ez jó kérdés, ez még nincs kidolgozva. Mert hogyha megmarad a három, akkor az nagyon sokszor 3 igen, lehet, igen. Így van. A támadó időt egyébként mennyiben határoznátok meg, ezen gondolkodtatok? Összeülne egy bizottság, nekem van is jelöltem, aha, aki vezetné.
Itt ül? Nem, hanem vannak olyan emberek, akik mostanában nagyon sok bizottságot vezetnek az MKS-nél. És ilyen kérdőíveket tudná jótokat írni? Jó kérdőíveket lehet írni, nem. Szerintem le kéne ülni meccseket nézni, és megmérni, hogy mennyi a normális támadó idő a kézilabdában átlagosan, és abból meg lehetne állapítani, hogy vajon a 40 másodperc az jó-e, vagy 35-nek kell lennie, vagy 45-nek, vagy esetleg 50-nek, de szerintem valahol itt lehet. Uh-huh. 30 és 40 között mondanám én, max 45, igen. Hát jó, de mondjuk tehát itt azért a csere kérdése ott van, hogy ugye arra akarod-e kényszeríteni a csapatokat, mert innentől kezdve nyilván ez felmerülne, hogy olyan all-round játékosokat képezzenek, vagy olyanokat alkalmazzanak, akik támadásban, védekezésben bevethetők, vagy kitartasz a specialisták mellett. A specialistáknak megvan a nagyon jó szerepük, és emelik a színvonalat, mert nyilván egy védő specialista az a védekezés színvonalát emeli, egy támadó specialista egy olyan irányító, aki mondjuk pihen védekezésben, és bejön frissen támadni, az pedig a támadójátékot tudja színesíteni és látványosabbá tenni. Viszont ha cseréket akarsz engedélyezni, akkor többnek kell lennie másodpercben kifejezve a támadóidőnek. Tehát ezen egy szakmai bizottságnak el kell gondolkodnia. Hát és innentől kezdve persze jönnek majd az érdekek, mert ugye érdekek vannak, hogy a spanyol iskolában hosszabb lefolyású támadásokat játszanak esetleg, a skandinávok németek rövidebbeket, gyorsabb labda felhozatalra vannak berendezkedve, akkor lehet lobbizni, hogy melyik legyen, na, tehát innentől kezdve nagyon érdekes az egész. Lehet, hogy ezért nincsen még támadó idő. Tehát, hogy nem tudnak megegyezni. Hát figyeljetek, hogyha az IHF elnöke tud rá egy jó kis Rolexet valamit bevonzani, akkor lesz majd itt támadó idő. Igen, aggódjatok. Igen. Csak nehogy összevakszolják. Hát igen, viszont vaxról csak ennyi. István írta, a 60-as, 70-es években is volt kézilabda, pedig nem volt vax. Erről vélemény, még röviden a végére? Hát én mi volt, minden tiszteletem, tényleg technikailag olyan dolgokat tudtak végrehajtani, látva régi felvételeket, akár későbbre is mehetnénk a 70-es, 80-as évekre, de nem volt ugyanazon a szinten a kézilabdázás, mint manapság. Maradjunk ennyiben. Igen, szerintem is így van, hogy hát egy kicsit olyan, hogy a lovas kocsival is el lehetett érni a szomszéd faluba, de autóval gyorsabb. Ezt mondtad egy kicsit finomabban, kedvesebben. Köszönjük szépen a mai figyelmet, írjátok meg akkor ti is, hogy tetszik nektek az újjáalakult Veszprém, Lékai Máté vajon popcorn vagy nachos tevet. Sziasztok! Sziasztok!